Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért nem az, aminek látszik a valóság? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon egy olyan kérdésbe mélyedünk bele, ami mindenkit foglalkoztat, de kevesen mernek igazán szembenézni vele. Vajon a valóság tényleg olyan, amilyennek érzékeljük? Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Ha kinyitod a szemed, mit látsz? Egy világot, ami folytonos, színes, térbeli, tele tárgyakkal, amik mozognak, és eseményekkel, amik egymás után következnek, mintha egy jól olajozott óramű lenne. De vajon valóban ez a valóság? Vagy csak egy illúzió, amit az érzékszerveink és a jó öreg köznyelv szőnek a fejünk köré? Carlo Rovelli elgondolkodtató képpel indítja könyvét. A fizika olyan, mint egy ablak, amit kinyitunk, hogy friss levegőt engedjünk be egy túl önközpontú házba. Mert mi, emberek hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy minden rólunk szól, a filozófiánk, a vallásunk, az irodalmunk. Míg a történelem is leginkább emberi viszályokat és hősöket sorol fel. De amikor fizikát tanulunk, valami más történik. Kinézünk ezen a bizonyos ablakon, és meglátjuk, hogy nem mi vagyunk a világegyetem közepe. Nem is az, amit látunk elsőre. Valójában az utóbbi néhány száz év felfedezései sorra bontották le azt a naív világképet, amiben a Föld volt a világ közepe, az égbolt pedig egy mennyei kupola. Megtanultuk, hogy az univerzum hatalmas, sőt határtalan, és közben megismertük a kvarkokat, a fotonokat, a téridő hullámait, sőt még a saját testünk sejtjeiben rejtőző molekulák elképesztő szerkezetét is. A fizika tehát nem pusztán technikai trükkök és számítások gyűjteménye, inkább egyfajta gondolkodásmód, ami segít újraértelmezni azt, amit valóságnak nevezünk. Mert amíg elsőre valóságnak hiszünk, egy fának a zöldjét, egy kő keménységét, az idő múlását, az mind csak érzékelés. A valóság ennél sokkal furcsább, és minél többet tudunk róla, annál jobban rájövünk, mennyire keveset értünk még mindig. Ahogy a távsöveink egyre mélyebbre látnak az ősrobbanás előtti pillanatokba, és mikroszkópjaink egyre beljebb hatolnak az anyag szerkezetébe, úgy bontakozik ki előttünk egy különös kép. A világ szemcsés, nem folytonos, nem sima, nem időben hömpölygő, hanem kvantumos, valószínűségi, kapcsolati hálóként működik, nem tárgyak sorozataként. Egy gyönyörű példával él Rovelli, képzeljük el a valóságot nem mint egy színdarabot a színpadon, hanem mint magát a színházat, ahol a színpad, a díszlet, a közönség, még az időérzék is csak következmény, nem pedig alap. A kvantumgravitáció, amely a könyv központi témája, ezt az újfajta színházat próbálja feltérképezni. A cél az, hogy a 20. század két legnagyobb elméletét, az Einstein-féle általános relativitást és a kvantummechanikát végre összefűzzük egyetlen, közös térképpé. Ez viszont nem olyan egyszerű, mint Lego elemeket összeilleszteni. Ezek az elméletek ugyanis nem csak más nyelvet beszélnek, hanem más világról is szólnak. Az egyik folytonos és geometrikus, görbülő téridőt ír le, tömegek és mozgások világát. A másik pedig ugrálós, valószínűségi és diszkrét, részecskék és hullámok világa, ahol az események nem folytonosak, hanem statisztikailag történnek, mintha két külön valóság lenne. De a természet nem kettős. Egyetlen világ van, csak mi nem értjük még. És ahogy Rovelli figyelmeztet, ez a könyv nem a biztos tudás könyve, hanem egy felfedező út. Olyan, mint amikor az ember elindul egy hegyi ösvényen, és fogalma sincs, mi lesz a túloldalon. De pont ez a lényeg. Ez a tudomány. Nem a válaszok listája, hanem a bátorság, hogy új kérdéseket tegyünk fel, még akkor is, ha a válaszokat még nem ismerjük. Ez a gondolkodásmód radikálisan más, mint a vallási, a hagyományi, vagy akár a józan paraszti észé.
Mert itt nincs helye végső igazságoknak, csak jobb és pontosabb modelleknek, amik idővel felváltják az előzőeket. És ez nem gyengeség, ez a tudomány valódi ereje, a változni tudás képessége. Ahogy Rovelli fogalmaz, mi mind egy barlangban vagyunk, ahonnan csak árnyékokat látunk a falon. A tudomány pedig az a kaland, amikor valaki kiszabadul, megpillantja a napfényt, és visszatér, hogy elmesélje a többieknek, mit látott. Talán furcsának tűnik, talán nem hisznek neki, de ettől még igaz. Úgyhogy a kérdés adott, merünk-e kilépni a barlangból? Merjük-e elhinni, hogy a valóság nem az, amit elsőre látunk? Ha igen, akkor tarts velem tovább is, és kezdjük el felfejteni, miből is áll valójában ez a furcsa, szálakból szőtt világ, amit otthonunknak hívunk. Hogyan kezdődött a tudományos világkép? A tudomány nem egyetemi találmány, nem is egy modernkori hóbort. Valójában már több mint 2500 éve elindult, és nem is akárhol, hanem a földközi tenger partjainál, egy Miletosz nevű görög városban. Ez volt az a pillanat, amikor az emberiség először döntött úgy, hogy a világ megértéséhez nem imákat, hanem kérdéseket kell feltenni. Nem isteni kinyilatkoztatásokban kell keresni a választ, hanem megfigyelésben, következtetésben és vitában. Képzeljünk el egy várost, amely tele van utazókkal, kereskedőkkel, hajósokkal és gondolkodókkal. Ez Miletosz, egy gazdag, nyitott, nyüzsgő központ, ahol Mezopotámiából, Egyiptomból és a görög szigetekről is jönnek emberek. Az ötletek úgy áramlanak, mint a kereskedelmi útvonalakon a selyem és a bor. Itt született meg az első igazi intellektuális lázadás, a világ nem mítoszokból, hanem szabályszerűségekből épül fel. A filozófus Anaximandrosz volt az egyik kulcsfigura ebben az új látásmódban. Ő mondta ki először, hogy az égbolt nem egy kupola, és a föld nem támaszkodik semmire. Egyszerűen lebeg a semmiben. Hogy a víz körforgása a párolgáson és lecsapódáson alapul, nem pedig Istenek jókedvén. És ami igazán hátborzongató volt a kor emberének, hogy az élőlények, köztük az ember is, valójában fokozatos változások, alkalmazkodások eredményei. Nem teremtve lettek, hanem alakultak. Ez nem csak tudomány, ez világnézet. Az első civilizáció, ahol a törvényeket nem papok diktálták, hanem polgárok vitatták meg az agórákon. Ahol egy gondolat értékét nem az adta, hogy ki mondta, hanem hogy mennyire működik a valóságban. És ahol először mondták ki azt, amit ma természetesnek veszünk, hogy lehet tévedni. Hogy a tudás nem szent, hanem folyamatosan fejlődő. A gondolkodás forradalma nem véletlenül robbant ki épp ott, a keleti civilizációk, Egyiptom, Mezopotámia, hatalmas, hierarchikus birodalmak voltak, ahol az ismeretek, a papság és az arisztokrácia birtokában voltak. Miletosz viszont szabad város volt, ahol a közösség maga döntött, ahol nem volt kőbevésett dogma, csak ötletek, viták és kísérletek. És ez az új szemlélet gyorsan eredményt hozott. Anaximandrosz és kortársai már sejtették, hogy a természet egyetlen alapvető összetevőből épül fel, amit ő apeironnak, azaz meghatározhatatlannak, határtalannak nevezett. Ma úgy mondanánk valami alapállapot, amiből minden keletkezik. Ez az első halvány előképe annak, amit ma mezőnek, vákuumnak vagy kvantumtérnek nevezünk. Egy másik kulcsfigura, Anaximenész azt gondolta, hogy ez az őselem a levegő, mert a levegő sűrűsödhet vagy ritkulhat, és így minden más anyaggá alakulhat. Ma persze tudjuk, hogy a levegő is összetett, de a gondolat iránya zseniális volt. A világ nem különálló dolgokból áll, hanem egy alapvető folyamat eredménye. Ez volt az első grammatikája a világnak. A tudomány nyelve itt kezdett el formálódni. A kérdés nem az volt, hogy milyen Isten irányítja az esőt, hanem az, hogy mi okozza az esőt, és ez a különbség minden mást meghatározott. De ez az aranykor nem tartott örökké.
Miletoszt ilyen 494-ben lerombolták a perzsák. A várost felterzselték, lakóit rabszolgasorba hurcolták. A görög világot megrázta a tragédia. Aténban egy darabot is írtak róla, a Miletosz elfoglalása címmel, amit annyira megrendítőnek tartottak, hogy később betiltották az előadását, mert túl fájdalmas volt, túl valóságos, és mégis a gondolatok túlélték a rombolást, mert Leukiposz, a filozófus épp ebben az időszakban hajózott el Miletoszból északra, Abderába. Vitte magával a miletoszi szellemiséget, a kételkedést, a kíváncsiságot, és ott találkozott egy másik lángelmés fiúval, Démokritosz volt az. És innentől már sejteni lehet, valami új fog megszületni. Valami, amit ma atomelméletnek hívunk, és ami nélkül ma nem lenne se kémia, se fizika, se internet, se podcast, amin ezt hallgatod. De mielőtt még beleugranánk az atomok világába, fontos megérteni, a tudományos világkép nem egy csoda folytán jött létre, nem is isteni sugallatra, hanem emberek, hibák, viták és bátor kérdések nyomán. És ennek az egésznek a gyökere, meglepő, de igaz, a demokrácia, a gondolkodás szabadsága, az, hogy bárki feltehet egy kérdést, még akkor is, ha előtte senki nem mert. Az világ megismerésének története tehát itt kezdődik, egy poros kikötővárosban, ahol valaki először mondta ki, hogy a dolgokat nem azért kell elhinni, mert szépen hangzanak, hanem mert működnek. És ez a hozzáállás, ha úgy tetszik, a legnagyobb örökségünk. Mit gondolt Démokritosz az atomokról? Képzelj el egy világot, ahol minden, de tényleg minden apró, láthatatlan golyócskákból áll össze. Ezek a golyócskák örökké mozgásban vannak, és sosem változnak meg. Nincs bennük szín, íz, szag vagy hang. Csak forma, mozgás és üres tér. Ez volt Démokritosz forradalmi gondolata, az atomelmélet ősképe. És most kapaszkodj meg, mindezt több mint 2000 évvel azelőtt mondta ki, hogy a mikroszkóp egyáltalán létezett volna. Démokritosz és mestere Leukiposz abból a miletoszi szellemiségből indultak ki, amely a világot racionálisan, logikusan, mitoszok nélkül akarta megérteni. A cél az volt, hogy minden sokféleség mögött valami egyszerűt találjanak, egy alapelvet, amelyből minden más felépülhet. A válaszuk az volt, atomok és űr. A szó, hogy atom, eredetileg azt jelentette, oszthatatlan. A gondolat pofon egyszerű, mégis zseniális. Ha bármit elég sokszor kettévágunk, egyszer eljutunk egy olyan részecskéhez, amit már nem lehet tovább darabolni. Ez az atom. Minden, ami létezik, bolygók, fák, emberi gondolatok, a sajt a kenyereden, ezek mind ennek a végtelen táncnak az eredményei. Atomok ütköznek, kapcsolódnak, elválnak és új struktúrákat hoznak létre. Démokritosz elmélete szerint ezek az atomok formájukban különböznek. Lehetnek sinák, érdesek, kampósak vagy gömbölyűek. És ezek a formák határozzák meg, hogyan kapcsolódnak egymáshoz. Egyik kedvenc példája az volt, hogy épp úgy, ahogy betűkből verseket, történeteket vagy filozófiai műveket írhatunk, ugyanúgy az atomok kombinációi is létrehozhatják a világ összes dolgát. És most jön a legbrutálisabb rész. Semmi sem történik célból vagy szándékból. Démokritosz szerint nincs isteni terv, nincs végső cél, nincs erkölcsi célzat a világ dolgaiban. Az egész univerzum egy végtelenül sokféle és véletlenszerű atommozgás eredménye. Mi emberek is csak ezeknek a mozgásoknak a bonyolult melléktermékei vagyunk. Gondolataink? Finom atomok kombinációi. Álmaink? Atommozgások. A szeretet, a harag, a filozófia, a dal mind atomok, mozgás, üres tér. Ez a gondolat ijesztőnek tűnhet, de épp ebben rejlik a szépsége. Démokritosz humanizmusa nem egy rideg világképből fakadt, hanem abból a felismerésből, hogy ha minden természetes, akkor az emberi lélek is megérthető. Hogy a boldogság nem az Istenek ajándéka, hanem az értelem és az egyensúly művészete. Rovelli is hangsúlyozza,
Démokritosz nem volt cinikus vagy kiábrándult, épp ellenkezőleg. Úgy gondolta, hogy az ember képes méltósággal élni akkor is, tehát 10 éveig, ha nincs isteni kéz, ami vezeti, mert maga a természet működik csodálatos rend szerint, és ha megértjük ezt a rendet, boldogabban élhetünk. Persze nem mindenki rajongott ezért a nézetért. Platón például látványosan kerüli, hogy akárcsak megnevezze Démokritoszt. Arisztotelész már árnyaltabban fogalmaz, de ő is elutasítja a véletlenszerűségen alapuló világképet. Inkább hitt abban, hogy minden létezőnek van célja, a végok. Tona szerint minden történés mögött valamilyen jobb irányba törekvés húzódik. Ez az évezredeken áttartó szembenállás, atomisták kontra célhívők mindmáig érezhető. Ma is, amikor az emberek azon vitatkoznak, hogy mindennek oka van-e, valójában ezt a régi dilemmát folytatják. És még egy döbbenetes dolog. Démokritosz nem csak az anyag szerkezetét látta meg előre, hanem a világ valószínűségi természetét is sejtette. Szerinte nem létezik abszolút rend, csak valószínű mintázatok. Ez később kulcsfontosságúvá vált a kvantumfizikában. Az a felismerés, hogy az univerzum nem determinisztikus gépezet, hanem statisztikai hálózat, gyakorlatilag ott lüktet már Démokritosz sorai mögött. És most álljunk meg egy pillanatra. Milyen elképesztő, hogy egy IRI elejé 4. századi filozófus ilyen mélyre látott. Mindez távcső, mikroszkóp, részecskegyorsító vagy kvantumelmélet nélkül. Csak az értelemre és megfigyelésre támaszkodva. Ezért tartotta Feynman, a modern fizika egyik legnagyobb alakja, az atomelméletet az emberiség legfontosabb gondolatának. Persze a történelem nem mindig méltányolta ezt a zsenialitást. Az atomelmélet hosszú időre háttérbe szorult, főleg a keresztény középkorban, ahol minden magyarázatot Isten végső célja felé kellett terelni. Démokritosz könyveinek nagy része elveszett, talán szándékosan, de az idea túlélte. Mint egy parázs a hamu alatt újra fellobbant, amikor Galilei, Newton, Dalton és később Einstein, Heisenberg és Bohr ismét elővették. A világ újra atomokra bomlott, de már laboratóriumi bizonyítékokkal a háttérben. Démokritosz tehát nem csak múlt, ő az a gyökér, amelyből a modern fizika fája kinőtt. És ha ma megkérdeznéd egy részecskefizikust, hogy miből van a világ, valószínűleg azt mondaná, részecskékből és kölcsönhatásokból. Nem is hangzik olyan távolinak attól, amit Démokritosz mondott. Igaz? Ez a fejezet tehát nem nosztalgia, hanem alapozás. Ha érteni akarjuk, mi az a kvantumtér, miért szemcsés a téridő, vagy miért nem létezik idő önmagában, előbb tiszteletet kell adnunk ennek a gondolkodónak, aki először mondta ki, a világ nem olyan, amilyennek látszik, hanem olyan, amiből felépül, atomokból, véletlenszerű táncból, és egy kis csavarral belőlünk. Miért volt forradalom Newton után? A modern tudomány atyaként gyakran Newton nevét emlegetjük, és nem véletlenül. Ő volt az, aki az égbolt és a föld mozgásait egyetlen, egységes elmélettel írta le, az egyetemes tömegvonzás törvényével. De a fizika története nem állt meg itt. Sőt, a newtoni világkép olyan sikeres lett, hogy végül túl szűknek bizonyult a valóság számára. Képzeljük el Newton világát, mint egy hatalmas, precízen működő óraművet. Minden alkatrész, bolygó, alma, inga, tökéletesen kiszámítható módon mozog, és ha ismerjük a kezdeti feltételeket, meg tudjuk jósolni a jövőt. Ez a determinizmus csúcsa. Ha mindent tudunk, mindent előre láthatunk. Ez a gondolat gyönyörű volt, és ijesztő is. A szabadság illúziójának tűnt benne minden. Ha minden mozgás előre meghatározott, akkor hol marad az akarat? Hol marad a véletlen? Az érzelem? Newton világképe hideg volt, de működött. A bolygók pályái, a tengerek árapálya, az ágyúgolyók röppályája mind leírhatóvá váltak. De volt egy gond.
A fény. A fény viselkedése már Newton idején is furcsának tűnt. Hol hullámként viselkedett, hol részecskeként. Aztán jött az elektromosság és a mágnesesség. Két addig teljesen különállónak hitt jelenség, amelyet James Clerk Maxwell egyesített egy elegáns elméletbe a 19. század közepén. Ő volt az, aki rájött, hogy a fény valójában elektromágneses hullám, és egy nagyon pontos egyenletrendszerbe zárta a természet ezen arcát. De ezzel váratlanul valami történt. Maxwell törvényei azt mondták, hogy a fény mindig ugyanazzal a sebességgel halad, függetlenül attól, hogy a megfigyelő mozog-e vagy sem. Ez teljesen ellentmondott a newtoni logikának. Ha egy kocsi felé világítasz zseblámpával, a fénynek gyorsabban kellene haladnia a kocsihoz képest, mintha elfelé világítanál. Nem? De nem. A fény sebessége nem változik. Ez volt az első rész a newtoni falon. Valami nem stimmelt, és ekkor jött egy ifjú elméleti fizikus, egy svájci szabadalmi hivatal alkalmazottja, aki úgy döntött, hogy újra gondolja az időt és a teret. A neve Albert Einstein. Einstein felismerte, hogy ha a fény sebessége minden megfigyelő számára azonos, akkor nem lehet az idő és a tér abszolút. A tér és az idő, amiket Newton fix háttérként kezelt, valójában relatívak. Attól függenek, hogyan mozogsz, milyen gyorsan haladsz, milyen gravitációs térben vagy. Ez volt a speciális relativitás elmélet forradalma. Einstein azt állította, hogy nincs abszolút idő, nincs abszolút tér. Minden megfigyelőnek saját ideje van, és ezek nem mindig egyeznek. Az események sorrendje sem feltétlenül ugyanaz különböző megfigyelők számára. Ez nem csak furcsa, ez egy új világlátás. És mintha ez nem lett volna elég, 10 évvel később jött az általános relativitás elmélet, amely szerint a gravitáció nem egy láthatatlan erő, ami testeket vonz egymáshoz, hanem maga a téridő görbülete. Igen, jól hallottad, a téridő görbül, amikor tömeg van benne, és a testek ezt a görbületet követik, mint golyók a kifeszített lepedőn. Ez már nem óramű. Ez egy rugalmas, dinamikus, hajlítható valóság, ahol az idő nem csak múlik, hanem lassulhat, gyorsulhat, sőt, meg is állhat. Ha nagyon erős gravitációba kerülsz, mondjuk egy fekete lyuk közelébe, az idő annyira lelassul, hogy kívülről nézve szinte megáll. És most kapaszkodj meg. Mindez kísérletileg igazolt. Az idő valóban másképp telik a GPS műholdakon, mint a Föld felszínén. Ezt figyelembe is kell venni, különben a navigáció félre menne. Az űrhajósok órája tényleg máshogy ketyeg, mint a földi testvéreiké. Ez már nem Newton világa, ez valami egészen más. Einstein nem csak kiegészítette, hanem újraformálta a fizika alapjait. Az ő világában a téridő nem színpad, hanem szereplő. Része a játéknak. Változik, görbül, hat és reagál. És itt kezdett egy újabb gondolat gyökeret verni. Ha a téridő maga is változik, akkor talán, csak talán az is kvantumos lehet. Talán a tér sem folytonos, hanem szemcsés. Talán a tér is áll valamiből, ahogy a fény kvantumokból. Vagyis fotonokból áll. De ezt a kérdést már nem Einstein válaszolta meg. Ő még nem ismerte a kvantumgravitáció fogalmát, és nem is szerette a kvantummechanikát. De megnyitotta az utat, amin ma is járunk. A Newton által teremtett világ logikus, stabil, megbízható volt, de zárt. Einstein kinyitotta ezt a világot, beengedte az idő relativitását, a tér hajlékonyságát és az emberi megfigyelő fontosságát. Ez a forradalom nem azért volt szükséges, mert Newton rosszat mondott. Épp ellenkezőleg. Newton világa korlátlanul pontos volt, csak épp nem elég mély. A klasszikus fizika jól működött nagy testekre, lassú mozgásokra, mindennapi dolgokra. De ha gyors
kicsi, távoli vagy extrém dolgokról beszélünk, például fekete lyukakról, neutroncsillagokról, fénysebességről vagy a téridő szerkezetéről, akkor eljön az Einstein-féle új logika ideje. És a történet itt még mindig nem ér véget, mert miközben Einstein a téridőt görbítette, mások már azon dolgoztak, hogy a természet legkisebb, legfurcsább részecskéit is megértsék. Egy újabb forradalom bontakozott ki, ezúttal a kvantumok világában. És ez a két forradalom, az Einstein-féle és a kvantumelmélet még ma sem tud teljesen összefonódni. De erről majd később. Miért nem az, aminek látszik a valóság? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy olyan kérdésbe mélyedünk bele, ami mindenkit foglalkoztat, de kevesen mernek igazán szembenézni vele. Vajon a valóság tényleg olyan, amilyennek érzékeljük? Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Ha kinyitod a szemed, mit látsz? Egy világot, ami folytonos, színes, térbeli, tele tárgyakkal, amik mozognak, és eseményekkel, amik egymás után következnek, mintha egy jól olajozott óramű lenne. De vajon valóban ez a valóság? Vagy csak egy illúzió, amit az érzékszerveink és a jó öreg köznyelv szőnek a fejünk köré? De mi is történt pontosan? Einstein felismerte, hogy a gravitáció nem egy erő, mint ahogy Newton gondolta. A gravitáció maga a téridő alakja. A téridő olyan, mint egy végtelenül rugalmas szövet. Ha tömeget helyezel bele, az benyomódik. És más testek nem azért mozognak furcsán mellette, mert valami misztikus erő húzza őket, hanem azért, mert követik ezt a görbült pályát. Ez a felismerés az általános relativitás elmélet alapja. A téridő nem fix keret, hanem egy aktív, alakítható valami. Ráadásul a görbület nem csak a tömegtől, hanem az energiától, sőt az impulzustól is függ. A nap nem vonz minket, hanem egyszerűen meggörbíti a téridőt. És a Föld ezen a görbületen mozog, mint egy biliárdgolyó egy bemélyedés szélén. Ez már önmagában is forradalom, de Einstein nem állt meg itt. Rájött, hogy az idő is része ennek a térbeli szerkezetnek. A tér és az idő nem két külön dolog, hanem egy 4-dimenziós egység, a téridő. Ezt nehéz elképzelni, de próbáld meg így. Az idő nem mindenhol egyformán múlik. Ha közel vagy egy tömeghez, például egy bolygóhoz vagy egy fekete lyukhoz, akkor az idő lelassul. Nem csak képletesen, valóban lassabban telik. A műholdak órái gyorsabban járnak, mint a földi órák. Ezt ma már minden globális helymeghatározó rendszer figyelembe veszi. Ha nem így lenne, a GPS már 10 perc után több kilométert tévedne. Einstein felismerte azt is, hogy az egyidejűség csak illúzió, ami az egyik megfigyelőnek egyszerre történik, az egy másik számára lehet, hogy különböző időpillanatban játszódik le. Ez a speciális relativitás elmélet egyik legdöbbenetesebb következménye. És most jön a még vadabb rész. A tér és az idő nem csak relatív, hanem véges lehet. A világegyetem nem biztos, hogy örök. Lehet eleje és lehet vége. Az általános relativitás ugyanis olyan világmodelleket is megenged, ahol a téridő önmagában is megszűnik létezni, például az ősrobbanás vagy egy fekete lyuk belsejében. Ez pedig már messze nem csak elmélet. Az univerzum tágulását megfigyelték. Azt is, hogy ez a tágulás gyorsul. És ebből az következik, volt kezdet. Volt egy pillanat, amikor maga a téridő elindult. Ez az, amit ősrobbanásnak hívunk. De nem szabad úgy képzelni, mint egy bombát egy előre adott térben. Itt maga a tér tágult ki. És mit látunk ebből a hétköznapokban? Nem sokat. A mi világunk lassú, közeli, megszokott. De ha kinézünk a világegyetem peremére, vagy belenézünk az anyag legmélyébe, akkor ezek az effektusok felbukkannak. A tér hajlik, az idő torzul. És mindez nem csak filozófia, hanem technikai tény. De Einstein elmélete még mindig klasszikus volt egy értelemben. Folyamatosnak képzelte el a téridőt. Akárhogy is hajlik, csavarodik vagy szakadozik, mindig folytonos.
mint egy selyemkendő, amit meg lehet ráncigálni, de nem lehet darabokra szedni. Ez egy gyönyörűen emberi megközelítés. A világ nem egy hideg gépezet, amelyben fogaskerekek kattognak, hanem egy élő, vibráló hálózat, amelyben minden egyes kapcsolat újabb történetet hoz létre. És ez a történet bármilyen törékeny, bármilyen mulandó, mégis valóságosabb, mint bármilyen szilárd tárgy. Gondoljunk csak bele, mi az, amitől egy ölelés fontosabb, mint egy kődarab? Mitől lesz egy beszélgetés vagy egy emlék sokkal valóságosabb számunkra, mint egy elvont fizikai objektum, pont attól, hogy kapcsolat, hogy esemény, hogy valami megtörtént, és ezáltal örökre része lett a világnak. A fizika úgy tűnik, most kezd igazán közel kerülni ahhoz, amit a költők és bölcsek már régóta sejtettek, hogy a világ nem dolgokból áll, hanem összefonódásokból, nem tárgyakból, hanem találkozásokból. És ha ez így van, akkor a valóság nem valami, amit felfedezünk, hanem valami, amit folyamatosan teremtünk. Minden kérdésünkkel, minden megfigyelésünkkel, minden kapcsolatunkkal. A világ tehát nem az, ami van, hanem az, amit élünk. És ez talán mindennél csodálatosabb gondolat. Mi történik egy fekete lyuk belsejében? A fekete lyuk misztikus, sötét, ismeretlen. Mintha maga a világ titkos ajtaja lenne, amelyen túl már nem érvényesek a szabályaink. De mi van odabent? Mi történik ott, ahol a tér és az idő szó szerint megszűnik létezni? És főleg, hogyan merészel a fizika bármit is mondani arról, amit soha senki nem láthat? Kezdjük azzal, amit a klasszikus fizika állít. A fekete lyuk egy olyan téridő régió, ahonnan semmi, még a fény sem juthat ki. Ez a híres eseményhorizont. A határ, amelyet ha átlépsz, nincs visszaút. A gravitáció olyan erős, hogy még a leggyorsabb dolog, a fény is csapdába esik. De a történet igazán izgalmassá akkor válik, amikor a kvantummechanika is belép a képbe. Mert míg a klasszikus fizika szerint egy fekete lyuk örökre elnyel mindent, a kvantumelmélet szerint nem marad teljesen néma. Stephen Hawking zseniális felismerése nyomán tudjuk, hogy a fekete lyukak bizony sugároznak. Ez a híres Hawking sugárzás, amely azt jelenti, hogy a fekete lyukak lassan, de biztosan elpárolognak. Ez már önmagában is forradalmi, de a problémák ezzel csak kezdődnek. Ugyanis, ha egy fekete lyuk elpárolog, akkor úgy tűnik, az a kvantumállapot, amit elnyelt, örökre eltűnik. Márpedig a kvantumfizika egyik legszentebb elve, hogy az információ nem vész el. Akkor most mi van? Megszegik a fizika törvényeit a fekete lyukak? Ez az úgynevezett információs paradoxon. Egy mély probléma, amit sem a klasszikus relativitás elmélet, sem a hagyományos kvantumelmélet nem tud megoldani. Itt lép be a képbe Carlo Rovelli és a Hurok kvantumgravitáció. A Hurok elmélet szerint a téridő nem folyamatos, hanem kvantumos, kis diszkrét egységekből áll. Ez olyan, mintha a világszövetes szálakból, hurkokból épülne fel, amelyek egy finom hálót alkotnak. A fekete lyuk pedig ebben a hálóban egy különleges csomópont, ahol a sűrűség, az energia és az időgörbület eléri a határt. És mi van a közepén? A klasszikus elméletek szerint egy szingularitás, végtelen sűrűség, ahol a fizika feladja. De a Hurok kvantumgravitáció másképp látja. Ott nincs szingularitás. Ott egy újfajta kvantumos szerkezet jelenik meg. A tér és az idő annyira összehúzódik, hogy megszűnnek önállóan létezni. És ehelyett valami új keletkezik. Mi ez a valami? Lehet, hogy egy új univerzum. Igen, komolyan. Rovelli és más kutatók szerint egy fekete lyuk belseje nem egy halálos végpont, hanem egy új kezdet lehetősége. Ahogyan a világegyetemünk is egy hatalmas robbanással született. Úgy talán minden fekete lyuk egy másik univerzum kapuja. Ez elsőre nagyon science fictionnek hangzik, de nem fantáziálás. Ez egy logikus következménye annak, ha komolyan vesszük a kvantumgravitáció szabályait. A fekete lyuk tehát nem csak elnyel, hanem talán teremt is.
és ezzel új dimenziót ad a világról alkotott képünknek. És hogy mit látna egy ember, aki beleesik egy fekete lyukba? Hát erről nehéz bármi biztosat mondani, de a modellek szerint ő nem halna meg az eseményhorizontnál. Semmi különöset nem észlelne, csak egyre gyorsuló zuhanást, egyre sűrűbb, torzabb téridőt, majd talán egy új világot. Ez persze elmélet, de ha igaz, akkor minden fekete lyuk egy új világ születésének bölcsője lehet. És így, paradox módon, a legsötétebb hely a világegyetemben lehet a legtöbb reménnyel teli is. Miért nem végtelen a világegyetem? A végtelen, ez a szó valahogy mágikus, egyszerre izgalmas és ijesztő. Képzelj csak el, egy tér, ami sosem ér véget, egy idő, ami örökké tart, egy világegyetem, amelyben bármerre indulunk, sosem jutunk a falig, mert nincs fal. De vajon tényleg ilyen a világ, és ha nem, akkor hol a határ? Hol kezdődik és hol ér véget az univerzum? Először is a tudományban a végtelen mindig gyanús. Nem azért, mert nem tudjuk elképzelni, hanem mert gyakran azt jelzi, hogy valami elromlott a modellben. Ha valami kiszámolhatatlanul nagy lesz, az általában annak a jele, hogy a képletünk már nem érvényes. A végtelenek nem a természethez tartoznak, inkább a matematikához. Mint amikor elosztasz egy számot nullával, a kapott eredmény végtelen, de ez csak azt jelzi, hogy van, amit rosszul kérdeztél. A fizika egyik nagy kihívása éppen az, hogy ezeket a végteleneket eltüntesse. Vegyük például a szingularitásokat, olyan helyeket, mint a fekete lyukat közepe, vagy az ősrobbanás kezdete. Ezekben a pontokban az energia, a sűrűség és a görbület végtelenné válik. De Carlo Rovelli szerint, és ezzel a Hurok kvantumgravitáció is egyetért, ezek nem valódi végtelenek, csak a klasszikus elmélet határait jelzik. A kvantumgravitáció szerint ezek a pontok nem léteznek. A tériből nem folytonos, hanem kvantált, mint egy digitális kép apró pixelei. A világegyetem tehát nem mehet végtelenül kicsire, vagy végtelenül nagyra, mert minden mennyiségnek van egy természetes határa. Ahogyan egy számítógép képernyőjén sincs végtelenül finom vonal, úgy a téridő is csak meghatározott felbontással létezik. És mi van a világegyetem egészével? Lehet, hogy az egész végtelen nagy. Nos, itt a helyzet még trükkösebb. A jelenlegi modellek szerint az univerzum lehet véges, de határ nélküli, mint egy gömb felszíne. Ha egy hangya sétál a Földön, sosem esik le róla, de előbb-utóbb visszaér ugyanoda. Ugyanez lehet igaz a téridőre is. Véges, de zárt. Ez az Einstein-féle relativitás elmélet egyik legszebb következménye. Sőt, ha igaz a Hurok kvantumgravitáció, akkor nem csak a tér, de az idő is lehet ilyen. Nem a végtelen múltból jövünk, és nem egy végtelen jövőbe tartunk. Az idő is lehet ciklikus, vagy visszahajló. Vagy még radikálisabban, lehet, hogy az idő nem is létezik önmagában. Csak események közötti viszonyok vannak, és a múlt-jövő különbsége illúzió. Ez egyébként pontosan egyezik azzal, amit a kvantummechanika mond. De a végtelen más szempontból is problémás. Ha a világegyetem tényleg végtelen lenne, akkor minden megtörténne végtelen sokszor. Végtelen számú föld lenne, ahol most is olvasod ezt a mondatot. Sőt, végtelen számú olyan világ, ahol minden ugyanígy történik. Csak épp egy betű eltér. Ez már nem tudomány, ez kozmikus másolatőrület. És egyre többen vélik úgy, hogy a világegyetem nem engedi meg az efféle pazarlást. Carlo Rovelli tehát inkább úgy gondolja, a valóság nem a végtelenség terete, hanem egy sűrűn szőtt, finoman korlátozott világ. Egy kvantált univerzum, amelynek minden része kapcsolatban áll a többivel, ahol a végtelen nem több, mint egy filozófiai fogalom, és nem a természet leírása. A világegyetem tehát nem végtelen, nem végtelenül nagy, nem végtelenül régi, és nem végtelenül bonyolult, hanem épp annyira összetett, hogy felfoghassuk. És ez a felfoghatóság, ez az, ami a leglenyűgözőbb benne. Lehet-e az információ a valóság alapja?
Amikor először hallod azt a mondatot, hogy a világ alapja nem az anyag, hanem az információ, könnyen úgy érezheted, mintha valaki épp most próbálná meg eladni neked a Matrix filmek fizika változatát. De bármilyen science fiction ízűnek is hangzik, ez az állítás ma a fizika egyik legkomolyabban vizsgált kérdése. Mi az információ? Nem csak bitek, számok vagy adatfájlok, hanem különbségek, amelyek számítanak. Egy élőlény DNS-e, egy fekete lyuk felszíne. Vagy épp az, hogy egy kártyapakli milyen sorrendben van, mind információ. És az információ egyik kulcs tulajdonsága megmarad. Legalábbis eddig így hittük. A fizika törvényei szerint nem lehet nyom-alanul eltüntetni semmit. Míg ha elégetsz is egy könyvet, az információ valahol megmarad. A füstben, a hamuban, a molekulák rendezettségében. A baj akkor kezdődött, amikor a fekete lyukak beléptek a képbe. Stephen Hawking, igen, az a Hawking, rájött, hogy a fekete lyukak sugároznak. Ez önmagában is elég bizarr, de az igazi botrány az volt, hogy ez a sugárzás véletlenszerű. Nem tartalmaz információt a bezuhant dolgokról, mintha csak eltűnnének örökre. A tudományban ezt hívják információparadoxonnak. Ha igaz, akkor sérül a kvantummechanika egyik legszentebb elve. Na de akkor mi az igazság? Az egyik megoldás, amit a Hurok kvantumgravitáció is támogat, az, hogy a fekete lyukak nem pusztán nyelik az információt, hanem tájolják azt a felszínükön, pontosabban a horizontjukon. Ez az úgynevezett holografikus elv. Azt állítja, hogy mindaz, ami egy térben történik, teljes mértékben leírható a határterületén tárolt információ alapján. Mint egy hologram, a háromdimenziós kép kódolva van egy kétdimenziós felületen. Ez olyan, mintha az univerzum egy kozmikus pendrive lenne, és a téridő belsejében történő dolgok csak a külső burkolaton íródnának. Ez nem csak költői kép. A legújabb elméletek szerint ténylegesen így működhet az univerzum. Amit valóságnak érzékelünk, az nem a dolgok, hanem a dolgok közti kapcsolatok hálója. Az anyag csak mellékszereplő, az információ viszont a főszereplő. Carlo Rovelli és vele együtt több kvantumgravitációs kutató úgy véli, hogy a világ nem tárgyakból, hanem eseményekből épül fel, és az események közötti viszonyok azok, amelyek hordozzák az információt. Ebben a szemléletben nincs külön tér és idő, csak események láncolata. És ezek a láncok közlik egymással, itt történik valami, ami számít neked is. Ez a kép teljesen átalakítja azt, amit a valóságról gondoltunk. Ahelyett, hogy szilárd dolgokat képzelnénk el, amelyek hatnak egymásra, úgy tekinthetünk az univerzumra, mint egy beszélgetésre. Egy folyamatos kommunikációra, ahol minden mindennel összefügg, és az összefüggések a lényegek. Ez a gondolat egyébként gyönyörűen összeír a kvantummechanika egyik mély titkával is, a kvantum összefonódással. Amikor két részecske kapcsolatba lép, az információ megmarad közöttük, akármekkora távolságra is kerülnek. Szóval lehet, hogy a világ alapvetően nem anyag, nem energia, nem tér és idő, hanem jelentés. Információ, viszony, változás, kapcsolat. Nem furcsa, hogy egyre inkább úgy tűnik, az univerzum legmélyebb természete beszélgetésre emlékeztet. Talán, mert mi is abból vagyunk. Mi marad a végén? Csak a rejtély. Az utolsó kérdés, amit fel kell tennünk, nem fizikai, nem matematikai, nem technikai, hanem emberi. Amikor a tér szemcsésnek bizonyul, az idő nem létezik önmagában, és az anyag sem más, mint kapcsolatok hálózata, akkor végül is mi a valóság? És mi marad belőle, ha mindezt lebontjuk? Carlo Rovelli válasza nem egy lezárt, képletbe foglalt igazság, nem is egy vallásos kinyilatkoztatás, hanem egy nyitott, kíváncsi, csillogó szemű nézőpont. A világ nem egy dolog, hanem történés, és a tudásunk róla nem kész térkép, hanem vázlat, amit újra és újra fel kell rajzolnunk, ahogy haladunk.
A tudomány története nem más, mint az illúziók levetkőzésének története. Először azt hittük, a világot istenek irányítják. Aztán, hogy a bolygók tökéletes körökön mozognak. Később jött Newton, aki gépként látta a világot. Einstein megmutatta, hogy a tér és idő hajlik. A kvantumelmélet pedig elmondta, hogy nem is lehet mindent egyszerre tudni. Most meg ott tartunk, hogy maga az idő sem biztos, hogy létezik. Vagy legalábbis nem úgy, ahogy megszoktuk. Ez elsőre rémisztő lehet. Olyan, mintha kihúznák alólunk a talajt. De mi van, ha épp ettől válik élőbbé a világ? Hiszen ha minden fix és örök lenne, nem volna mit felfedezni, nem lenne semmi meglepetés. A valóság folyton változó, lüktető, kiismerhetetlen természetében van valami mély szépség, és valami nagyon emberi. Hölveli szerint a fizika nem a válaszok tudománya, hanem a jó kérdéseké. Nem azért tanulunk téridőt, kvantumgravitációt vagy hurokelméletet, mert biztos válaszokat keresünk, hanem mert en akarjuk mondani magunknak, nem tudjuk, de szeretnénk megérteni. Ez a hozzáállás nem gyengeség, ez az igazi erő. Elismerni, hogy a tudásunk véges, de mégis kérdezni. Tudni, hogy a világ nagyobb, mint mi, de mégis próbálkozni. Merni azt mondani, lehet, hogy tévedünk. De akkor újra kezdjük. A fizika tehát nem csak arról szól, mi van odakint, hanem arról is, mi van idebent. Hogyan gondolkodunk, milyen minták szerint értelmezzük a valóságot, és mi az, amit hajlandóak vagyunk elengedni, ha egy új minta pontosabbnak bizonyul. A valóság tehát nem olyan, ami ennek látszik, de éppen ettől érdekes, és mi, emberek, kutatók, tanulók, álmodók nem azért létezünk, hogy megnyugodjunk a válaszokban, hanem hogy elinduljunk a kérdések felé. Mert a végén, amikor mindent megértettünk, amit lehetett, talán csak egyetlen dolog marad, a rejtély maga, és a csillogó szem, amivel nézzük. Köszönöm, hogy velem voltál ebben az utazásban. A tér, az idő és a valóság legmélyebb kérdéseinek világában. Remélem, sikerült úgy elmesélnem ezt a rendkívül izgalmas történetet, hogy közelebb hoztam hozzád a modern fizika egyik legizgalmasabb gondolatvilágát. Ha bármi kérdésed, gondolatod vagy akár vitatkozó véleményed van, bátran írd meg kommentben. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy te hogyan látod ezt az egész valóság dolgot. Együtt tanulunk, együtt gondolkodunk, és hidd el, néha egy jó kérdés többet ér, mint 1000 válasz. Ha úgy érzed, szeretnél a háttérben is támogatni, csatlakozz a csatornatagok közösségéhez. Exkluzív jegyzetekkel, kulisszatitkokkal és különleges tartalmakkal várlak ott is. Ne felejts el feliratkozni, és megnyomni a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő mély merülésről a tudomány rejtett világába. És persze, nézz körül a többi videó között is. Rengeteg témát dolgoztunk már fel közérthetően, emberközeli módon, tudományos alázattal. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.